Képet akarok. Pont akkor, amikor rúgod. És ez 11-es. És... Ó, de szép volt. Na és még egyet rá! Ajjaj! Na, na. Hát de rúgd is azt a labdát. Oda rúgnál, már nincs mit. Oké. Jaj. Aj, Szilviát a kapuba. Igen, Gizike passzolja Szilvinek. Nem, Szilvi nem hajlandó fogadni a labdát. Jaj! Jaj, ez hozzám jön. Oly, de jó, ezt szeretem a futtatást. Ajj! De Szilvi! Ó, de szép védés. Na látja, hogy én itt vagyok. És? Ó, gól! Ej, Gizi! Te labdáztál valaha. Na. De így. Még így is mellé, hallod? Beengedtem volna. Hogy összes, köszönöm! Hülye van! Most milyen én? Igen? Nem, most én jövök. És bement. Hát Gizi, te tudsz. Maradjál már. A Szilvi ezt most nem elbaszni. Nyomtad a pontyodat föl? Igen!